Nos srácok, 2 nap ezelőtt kijött a új szezonnak a reveal panelje, és hát sok új érdekes dolog fog érkezni a játékban, úgyhogy ja, most reagálni fogok erre, és megnézzük, hogy mi is fog jönni az új szezonba, és reméljük a legjobbakat. Hello and welcome to Year 10 Season 4 and Operation Tenfold Pursuit. This is an important season for us because we set up an important milestone. Remélem jó a hang, vagy minden. And this is also a season where we're addressing key feedback that we hear from you. We understand and we hear you when you say the important things that you want to see addressed are anti-cheat, gameplay variety, and ranked matchmaking. One of the important changes that's coming with Operation Tenfold Pursuit is a new operator remaster. And what better operator than to choose one of the originals from the cast of Siege. This season marks a historic moment for Siege. 10 years. And we'll be sharing more details about how we're celebrating this at the end of the reveal, so stay tuned. This is GSAC Dedicated Officer Aya Smith making her final report on the Rainbow program. Rainbow's last mission is underway. Global stability hangs in the balance. How did we get here? Deimos exploited our blind spots. He used Nighthaven as a distraction. Stayed ahead at every step. We should have known he was one of ours. The damage is done. Trust eroded. The Council is ending the program. And who can blame them? Érdekes. The public was endangered. GSAC itself targeted. Ott már volt egy kis sneak peek. Was created to prevent. But as long as Phobos is out there, there will be no peace. More than ever, failure is not an option. No matter what came before, Rainbow will come together and see this through. They'll make things right. They will find the explosives. They will stop Phobos. Nagyon tetszik úgy az animáció. Cost them their lives. They've been fighting this enemy since day one. No other team on the planet can get this done. This is our last chance to salvage this. Otherwise, Phobos will be free to act globally. No one will be safe. See you on the other side. Na, Thatcher Remaster, nézzük, hogy milyen is lesz. This season, one of the most iconic operator for Siege is evolving. After 10 years, even legends need new tools. Mi a faszom ez? It's a device that has two components. We have the scanner on one side, and we have the launcher on the other side. The scanner is a screen that will allow you to see every gadgets that are electronic through surfaces. Enemies got tech right in front of me. The launcher part. Várjátok, ez rohadt OP. Nem, ez azért... Az, hogy látod az összes elektromos gadgetet Thatcherre, és aztán meg simán odalőhetsz, és hatástalaníthatod, az szerintem elég OP. EMP charges to those gadgets. The EGS is a very precise gadget. You will be able to see and select a device and shoot it. Once you shoot a device, it will go down for 15 seconds and you can see the progress on the scanner screen. Thatcher is a pathfinder. He has been around for 10 years, and there's a lot more than laser sights now. We are remastering in so he can be relevant for another 10 years. Even after this rework, Thatcher will remain true to him. Igazából már nem is kell keresni semmit, se a kédet, akkor meg... Sőt, akkor mi lényege lesz itt IQ-nak? Hogyha itt van Thatcherünk, aki ugyanúgy látja a dolgokat. Mondjuk, jó, úgyis... nem tudom. Nem tudom, hogy ez mennyire jó remaster ez Thatchernek. Hát, meglátjuk. And he will be one of the best options for support. We're bringing a new gadget and also a brand new weapon. The brand new weapon is a DMR. Új fegyver. The PMR Új DMR. is a DMR that focuses on shorter encounters.
It has high damage and has the ability to open line of sight from afar. Thatcher will be the first operator with 4 primary weapons. He will have the LED. 4 primary fegyvere lesz. Mi a fene? Ugye az alap L85A2, AR33, a shotgun, az M59 és a PMR, az meg lesz az a új DMR. 5, the AR33, the M59 and now the PMR. This new shared weapon will be available on 4 operators. Nuk, Hibana, Capitao, and Nuk, Hibana, Capitao, és Thatchernek lesz a DMR-ja. New PMR 2 weeks in early access. After that, it will be available for everyone. This is just the beginning. Moving forward, shared weapon across multiple operator will be one of the core pillar of the gameplay updates in year 11. We have a brand new weapon, a brand new gadget, and now to round this up, we have a brand new elite. This elite skin bundle will be available as the season launches. Ez egy Thatcher elite volt? Launches. Igen, gondolom ez Thatcher elite. De miért van... New elite. Már gondolom az a új készüléke a Thatchernek, de miért úgy néz ki, mint a Snoke? Elite skin bundle will be available as the season launches. Balancing. Nézzük. Nézzük, milyen balanszok lesznek. Moments that refresh gameplay, breathe new life into operators, weapons, and gadgets, and open the door to new strategies and metas. They should spark creativity and keep the competitive spirit alive. We recognize that recent updates haven't always delivered on that promise. Starting now, we're evolving our balance philosophy. While data and performance metrics remain important, olyan kicsit, mint hogyha olvasnál a dolgokat, nem? Mint hogyha olvasnál a szöveget. Tesó, itt a kamera. Szóval, hogy... Na, a szöveg... Ott értem, hogy ott a szöveg is egyszerűbb, de... Na. Most... Szó szerint csak... hablatyol. Let's jump into this season's updates. We have an update to one of our core gadget systems in the game, the DSEG system. That stands for Disabled State for Electronic Gadgets. This is where all the tech that goes into how and why electronic gadgets turn off or get scrambled when EMP'd, for example. Igen. 2 core changes are taking place. 1, all standard weapon sights in the game will now be considered electronic. So when you are EMP'd, your sight will now turn off for the duration of the effect, regardless of which one you have equipped. 2, Mute's signal disruptor will no longer act like an EMP, and as such is being removed from the DSEG system. This is to clean up many inconsistencies with his gadget. For example, if Thermite has an exothermic charge on the main breach and a signal disruptor is in range, Thermite will not be able to send the signal to that device and start the breaching process, because the exothermic charge is within Mute's signal disruption area. Now let's switch the position of the signal disruptor. Thermite is standing in range of the signal disruptor, but his placed exothermic charge is not. When he tries to activate the breaching process, it will fail, because the communication is disrupted on his end. Értem. This was not the case in the past. It used to be that only the placed gadget could be disrupted. Értem a dolgokat. Tehát most már igazából le tudod fogni, hogyha Thatcher, vagy mi a faszom, hogyha például Thermite rááll egy kibaszott Mute Jammerre, akkor nem tudja be-breachelni a falat, mert rajta áll, és ezért lemutolja saját magát. De ki a faszom olyan hülye, hogy a Mute Jammerre rááll? Mi a fasz? Ki olyan szerencsétlen, hogy rááll egy kibaszott Mute Jammerre? Általában az összes támadó kilövi a kibaszott Mute Jammert, hogyha meglátja. Szóval... Jó, mindegy. W. Bazd meg. Signal can be disrupted. This also means that if a gadget does not use a communication signal, it will be unaffected by Mute. Because to put it more simply, he no longer disables electronics. He disrupts the signals electronics emit and receive. With this change, he will in fact be countering a few less gadgets. So he will be receiving 2 additional changes to help offset that. First, he is now a 2-speed, 2-armor operator. Second,
The radius of his signal disruptor has been increased. Now before I move on from the Várjuk. Tehát most azt mondja, hogy most kicsit összevégzorral, hogy a falakon nem... Kapcsolunk feliratot. Szóval, hogy... Azt mondja, hogy a falakat most nem fogja le a mute. De akkor... mi értelme van? Mi értelme van ennek? És... Jó, kétszpides lesz mute, és megnövelik a mute-severnek a range-ét. A drónokat ugyanúgy lefogja, de a falat nem. Elektronikus gadgeteket, amiket falra lőnek, vagy falra raknak. De közben a drón is elektronikus gadget igazából. Szóval nem értem. Mindegy. There is one more point of consistency we're adjusting for. But this is for Aruni's surrogates. When her gates are EMP'd, they will now trigger the re-enabled state logic. So they will be disabled for the duration of the EMP, then require to be shot to turn back on, as if you had triggered the gate by throwing something through it. Castle. Castle's update is something I think some might sleep on at first, but I'll tell you one of my strategies for using this change. Arról nem láttam változást. Panels enabled state logic. So they will be disabled for the duration of the EMP, then require to be shot to turn back on, as if you had triggered the gate by throwing something through it. Jó, igazából jó, semmi különös. Castle's update is something I think some might sleep on at first, but I'll tell you one of my strategies for using this change in a moment. His panels are now electrifiable. Throw a Kaid Claw within range of Rásomozni Castle-nek a gadgetét. Ezt nem is tudom, hogy miért nem lehetett. Na mindegy. When defending bunks on layer. No more ash charges coming in from the window and display. I'm gonna break my teammate's armor panel, protecting és így nem lehet le-ash charge-ozni. But why are we adjusting Castle? Part of the site adjustment last season for our defenders was to allow us to start tackling the true issue. Ez érdekes. Basically, without a magnified scope, they are not compelling enough to be brought into lineups, and that simply won't do. So, we are looking into new ways and listening to your feedback on how to improve these operators so that they can have more of an impact without Castle már így is nagyon sokan szoktak használni, főleg egyes szájtokra, hova rohadt jó, de így még végképp, hogyha még hozzak egy kédet is. Which allow you to start stripping away the advantage defenders have when the round starts. And because of this, we are looking to give our Heartbreachers a little attention. Yes, even Ace, who is surprisingly happy to step aside and let his counterparts share in the spotlight, because apparently he's been carrying the Heartbreaching team for some time now. Let's start with the man that literally started it all, Thermite. Thermite, yes. Thermite will be receiving two changes. Oké, már most látom. Igen, 3 darab Heartbreach-e lesz Thermite-nak, és kap shotgunt. Maverick will be receiving 3 changes. His breaching torch will no longer pause to cool down and reload. He will also be receiving frag grenades. And lastly, he'll be receiving the Reaper Mark II secondary weapon. Megkapja a Reaper. Mi az? Mondjátok meg. A Reaper pisztolyt, az automata pisztolyt, és mi volt még? Ja igen, és a torcsa az... Hát nem fog újra töltődni. Nem lesz cooldown rajta. Nem végig lehet húzni. Ace. In exchanging for slowing down and becoming a 3 armor, 3 armoros lesz, és 1 speedes, és kap flash taste. Pedig annyira szerettem Ace. Oké. Claymores will be added to her secondary options, and her X-Kiro launcher will no longer need to be reloaded between shots. Ez is érdekes. Jó, oké, érdekes. Nem kell reloadolni a fegyver, a gadgetjét. Meg a recoil kontrollját a fegyverének, azt a type fegyvernek azt leviszik. Ami amúgy érdekes.
Ma amúgy, hát eddig is azért meg lehetett fogni azt a fegyvert, nem olyan nehéz, de úgy kíváncsi leszek, hogy milyen lesz a fegyója, mert amúgy így rohadt jó az a fegyó, de ja, hát a Rico így még egyszerűbb lesz lefogni. Shield Guard, na hát... We know cheating as a true experience in Siege. Rohadtul nem sikerült semmit megoldani. Rohadtul nem. Bármikor, amikor belépek a rohadt játékba, akkor mindig kiírja, hogy kaptál vissza RP-t, mert amúgy cheaterekkel találkoztál a biba. De amúgy meg amikor játszok, akkor nem teljesen egyértelmű, hogy volt cheater a játékba. De néha-néha ezért előfordulnak olyan meccsek, ahol igen. De az, hogy amikor állandóan belépek a játékba, és kiírja, hogy visszakaptál RP-t, mert cheaterre játszottál, hát mondom, fú, bazd meg. Rohadtul nem sikerül semmit se csinálni a Shield Guard-a, úgyhogy remélem, hogy most mondanak valamit, de nem hiszem. Meg hát nyilván ingyenes lett a játék. Igen, erősebb. Shield Guard remains the backbone of our protection system. Erősebb lesz a Shield Guard elvileg. We delivered weekly security updates. And now in Season 4, we're changing the cadence. Twice a week, new updates will roll out to constantly disrupt cheat makers and make their work harder. We're also pushing to be faster and more aggressive with data-driven bans. Our research and development komolyan ez a megoldás. new cheat patterns every day. We've made progress, but we're not satisfied. Miért? Our focus is to permanently... Minden 2 hetente, jó, azt hiszem jól hallottam, minden 2 hetente vagy hetente adnak új frissítést a játékhoz, azért, hogy szerintük ez meg fogja akadályozni a csalás készítő embereket, vagy mi a fasz? Rohadtul nem fogja megakadályozni őket ebbe, kibaszottul nem. Amikor kijött a kibaszott, vagy Battlefield 6-nál volt? Nem is tudom. Szerintem a Battlefield 6-nál is lehetett, ott is volt, igen. Amikor már a Battlefield 6 bétájába voltak csalók. Sőt, még amikor Battlefield megjelent, akkor és azon a napon is már voltak csalók, már az első napon. Szóval ezt kurvára nem így tudnának megoldani, hogy ki fogok adni 2 hetente egy update-ot, hát ha az megoldja a dolgokat. Nem. Kurvára nem oldja meg. Nem old meg semmit, geci. Ez nem old meg semmit, bazd meg. More cheaters and do it faster. Another major advancement underway is recall script detection. We're building a system that can accurately detect macros and scripts without punishing skilled players. In Season 4, we're working directly with pros to collect recall data, ensuring it's both precise and fair. This is a big step forward, and we're confident that in Year 11, this will roll out to directly protect your matches. We know the fight against cheaters. Nem fog sem megvédeni semmi alól. This season, we're stepping up with more research and development, smarter data bans, and more frequent Shield Guard updates, all aimed at making Siege as fair and secure as possible. Jó, tehát kurvára nem fog megoldani semmit se, nem fog semmit se változni a cheat rendszer, vagyis az a Shield Guard ugyanolyan szar lesz, mint eddig. Köszönjük szépen, Ubisoft! Another big feature is coming to the esports tab. While the esports tab is great for staying up to date on everything that's happening in the scene, we also want to make it rewarding for you to jump in and be active. So we're bringing the predictions feature to the game. With predictions, you can make your picks, decide who's going to win. Every time you're right, you can get rewarded for it with alpha packs and skins. Jump in, make your predictions, and get rewarded for it. Jó, ez rohadtul nem érdekel. The esports tab. Sorry, srácok, de ezt elskippeltem. Na, matchmaking, ranked matchmaking, nézzük, mit mondanak. While we've been working on our matchmaking tools over the past while, we've heard you, and we need to continue to invest in our matchmaking.
That's why this season we're bringing visual rank matchmaking to the ranked playlist. What that means is that it will find players relevant to your skill, sort them based on the difference of your visual rank, and make sure those that end up in your match are as close as possible to your own visual rank and skill. For example, if you're just starting your season at Copper 5, you don't want to be matched against players who've been playing already all season. You would like to match with people who are of your skill level, but are also just starting the season. Oké, szóval azt mondja, hogyha például elkezded a szezont, nem tudom, ugye Copper 5-ként a seasonnek a közepén, vagy a végén, akkor olyan emberekkel fog összedobni, akik a Hidden MMR-ad alapján ugye egy szinten vagytok, tehát mondjuk te vagy egy Dia 1, akkor ugyanúgy Dia 1-esre fog összedobni, csak olyan Dia 1-esre, aki ugyanakkor kezdte ebbe a szezonba Copper 5-ként, mint te. Ugyanakkor, vagy az áján. Hát ez nem tudom mennyire fog működni, de hát hajrá. Igazából nincs szerintem annyi játékos, hogy ez így működjön, de ki tudja, hát meglátjuk. And for those who are pairing up and making a squad, we'll use the highest rank within the squad. We want to continue to invest in the matchmaking of ranked so it's fair and competitive. És hogyha squadoztok, 5-stack-keztek, akkor akinek a legmagasabb a Hidden MMR-ja, meg hát ja, a Hidden MMR-ja, nyilván azzal fog összedobni olyan szintű játékosokkal. Ez eddig is így volt. Elvileg. This season, for training and onboarding, we have something for both newcomers and veterans. And for those that like T-Hunt, the Keres Legion are your new targets. As a map learning tool, being able to navigate maps and take gunfights is really important when you're trying to learn where are the staircases, how am I supposed to move around this map, and where are those danger areas. Now the Keres Legion are all over the map, and they move, they roam, they take those gunfights, they might even throw an impact grenade. So keep your senses alive and take those gunfights one at a time. In this mode, we've offered some new quality of life as well. You can get eliminated, quickly respawn to get back into the action, and change operator at any time to compare loadouts and weapons. We know that this training tool means a lot to players. That's why we're committed to continue to invest in it and make sure it's the training tool you need to warm up, take gunfights, and climb the ranks. In Season 4, we have bot teammates coming on both enlisted and field training. They play the role of both attack and defense, giving you a full 5v5 match. Bots are an important role for welcoming new players into Siege. Playing on a full team and understanding how gadgets are placed, how operators interact, and even how to enter into a building. Jó, lehet edzeni igazából, vagy hát tréningezni botokkal, full 5v5-öket, és akkor, ja, hát ez új játékosok tanulhatják itt a dolgokat a játékban, hogy a gadgetek mit tudnak, stb. Hogyan kell setupolni, vagy hát valamennyire csak felsettupolják a szájtot, hogy látom, a botok is. Szóval, ja, érdekes. Új játékosok ez amúgy nem lehet olyan rossz. Now you can turn on the location of cameras, staircases, hatches and more directly from the pause menu. És van térkép is, ahogy látom. Minimap. Minimap is a great way to understand the layout of the different rooms and be able to navigate ez aláírom, ez jó új játékosoknak teljesen. We have something new for training and onboarding in Season 4. Testing rounds. Coming up this season, we have a brand new playlist, the Testing Grounds. The Testing Ground is a playlist that will focus on communication, community, and experimentation. The Testing Ground is all about gathering feedback before we implement the new feature. Everyone will be able to access this content. It's going to be on the main hub. For the first Testing Ground, the subject is going to be armor and speed. Operator can customize health, speed, and sound through the armor choices. You might be a fan of the gridlock gadget, but not super comfortable with the armor and speed. This set of new changes allow you to customize their speed. For the purposes of the Testing Ground, we will be using the quick match setting, and with the limited pool of maps. This will be available for 1 week during January.
To make sure that we gather feedback, we've implemented a QR code on the main menu. Testing Ground is all about working with you. If you want to be a part of the future of Siege, this is where it starts. Before we dive into our next topic... Oké, ez amúgy nem hangzik olyan rosszul, előre nem hangzik olyan rosszul. De, ott van az a de, hogy vajon fognak-e a játékosokra hallgatni? Vajon fog-e a Ubisoft hallgatni a játékosok visszajelzésére? Mert hogyha igen, akkor ez teljesen kiváló. Tesztelhetik a játékosokat, karaktereket, hogy hány HP-sek, hány speedesek, stb. És ja, igazából letesztelhetik őket. Még nem tudom, hogy pontosan hogy működik, gondolom mindenki saját, vagy hát nem is tudom, mindegy. Azért, hogy ez januárban lesz. Hát érdekes, és ugye lehet feedbacket visszaküldeni ezzel kapcsolatban Ubisoftnak. Hát nem tudom, hogy hány játékos fogja ezt használni, és így kipróbálni a dolgokat. Egyébként elég vicces, azért pár vicces dolgot azért csak meg lehet csinálni, például egy ilyen nagyon gyors, nem tudom most ami lassú karakter, vagy nem olyan gyors. Most így nem tudok mondani egy operátort, de amúgy biztos lehet alkotni olyan operátorra egy ilyen custom beállítást, ami amúgy lehet rohadt OP lenne az operátorhoz, de ja, érdekes. There's one operator who always knows how to make an impact. Long before Rainbow, Goyo learned how to turn chaos into precision. Let's take a look. Goyo. Most jön ki az Elick, gondolom. Yep, that's the Elick. New Fortress. For those at the Munich Major, you may have already seen Fortress in action during the Creator Show match earlier. For everyone else, you'll get to experience this for yourself this season. This full rework addresses its major pain points: unbalanced bomb sites, too many hallways, lack of good attacker entries, and the courtyard design. Jó, újra dolgozták. Objectives have been rebalanced a Fortress playtests and iterations. There are 2 new rooms that have been added to the map. The courtyard has been transformed into an exterior zone for attacker entries. Several hallways were cut, including the huge second floor hallway. Visual updates plus unique features have been added to for replayability. Ugye unique feature-ek a fire extinguishers, meg ezek a cuccok. A Pro League mapba is bekerül. Theme Park is, és Skyscraper is modernizálva lesz. Nem tudom, hogy rankedot nem mondták, hogy abba bekerül. 10 éves a Siege. Without you, we couldn't celebrate this amazing milestone. 10 years of Siege and 100 million players. It's an incredible result, and we can't wait to keep on building on this. And so with that, we want to share a little clip that celebrates the game and this amazing community and how far we've come. Most itt olyan szép, hogy így dobálózik a számokkal, meg minden, de olyan alacsonyan van a játékos szám ebbe a játékba, mint a fene. De tényleg. Egyszerűen elbaszták. Mindenki fel volt hype-olva a Siege-re. És most mi van? Senki se érdekel a játék. Egy csomó kreátor abba hagyta, vagy még játszik, de mellette teljesen más dolgokat
rak ki, más videójátékokkal játszik mellette, és ez csak így mellékes játék lett. Egyszerűen nincs, amúgy azt érzem, hogy ami szóra, hogy nem volt semmi ilyesmiről szó, hogy több új különleges játékmód kéne a játékban. Tehát nem csak, ugye vannak ezek a eventek, nem tudom a nevüket, volt a cowboyos, akkor most nemrég volt a Mute Protocol, akkor ez a Halloween event is, mi van még? Volt karácsonyi event is tavaly, de egyszerűen ezek a játékmódokkal az a baj, hogy folyamatosan ismétlődnek, és ugyanazok. Egyszerűen nincsen semmilyen új játékmód, és nincsenek újdonságok a játékban. Egyszerűen ez szörnyű. Szóval, hogy nem tudnak kitalálni valami különleges játékmódot így, nem tudom, minden szezonban például lehetne, nem csak ugyanazok a játékmódok, akik például tavaly voltak, mert jó, tavaly amúgy játszottam a Halloween eventtel, olyan kurva éreztem magam, mint még soha. Viszont a mostanin meg egyszerűen nem tudom, mi volt a probléma. Szóval játszottam vele egy pár kört, utána teljesen meguntam. Egyszerűen nem éreztem annyira funnak az egészet. Egyszerűen nem. Pedig tavaly tényleg annyira imádtam, hogy én szerintem a legjobb játékmód, vagy event ebben a játékban, de egyszerűen baszki, ugyanaz az összes évről évre. És egyszerűen semmi újat nem csinálnak. Vagy ha csinálnak, akkor nem vettem észre, de nem csinálnak semmit. És egyszerűen nem tudom, lehet, hogy a pályaválasztás is rossz volt, mert a theme park az sokkal nagyobb pálya volt, sokkal jobban el lehetett szaladgálni, miközben most meg a clubhouse volt, és az meg egy tök kicsike pálya, és alig lehetett valahova menni. Egy hide and seek, mert ez egy hide and seek játékban. Szóval, hogy ja, szerintem a pályaválasz is szar volt, de az event se újul meg annyira, vagy egyszerűen nincs olyan sok különleges játékmód. Amihez tudnám hasonlítani ezt a játékot, az jelenleg most amúgy a Clash Royale. Mert ott szintén ugyanez van, hogy egyszerűen régen abban a játékban is olyan jó különleges játékmódok voltak, amik most már nincsenek, nem csinálják. Egyszerűen pedig rohadt jók voltak. És ebben a játékban is ugyanazt érzem, hogy egyszerűen nincs újdonság benne, repetitív dolgokat nyomnak. Ugyanazokat, csak más skinekkel igazából. Szóval, ja, hát nem túl jó. Nem túl jó. Nem túl jó, hogy áll ez a CGX. Oké, régi töltőképernyő. Mennyivel cinematikusabbnak néz ki amúgy a 2015-ös jelenetek, mint a mostaniak. Na mindegy. Ott számolja a játékos számot. Mikor ugrott nagyon nagyot a szám?
Hát amúgy. Year 10 will introduce Siege X. Egyébként a Siege X se ugrott olyan túl sokat, szóval láttam egy csomó évben 10 milliót ugrott kb. A játékos szám. Thank you again for all of those amazing moments over the past 10 years of Siege. Make sure that you actually claim the free reward, 100 million player background card, so that you can wear it with pride. And be sure to celebrate the event and the moment with our Wildcards Siege event, dropping in December. Wildcards. We'll have callbacks and Easter eggs to some amazing moments in Siege history. We look forward to you checking out the map and everything else that's coming with the new season soon. And there are more rewards to be given out, so stay tuned to our social media. November 17th is when the test server drops, so jump in, give us your feedback, and check out the new content. The launch of the season, Operation Tenfold Pursuit, is December 2nd. December másodikán jön az új szezon. Check out everything that's new in the game, as well as this fantastic celebration. Thank you so much, and we can't wait to see you in a match. Jó. Na szóval, hát igazából sok dologról elmondtam már a véleményem, azokat nem fogom újra elmondani. Hát nagyon szarba van a játék. Nagyon, de nagyon szarba van a játék. És hát nem éli fénykörát. De egyébként már volt rosszabb állapotban is a játék, de most sincsen túl jó. Most sincsen túl jó állapotban. Még amúgy azt hiszem annyit hallottam, még ilyen más informátoroktól, hogy az új szezonban, nem tudom, hogy csak decemberben, vagy 3 hónapig, ugye amelyik a szezon tart, de lehet csak decemberben, minden nap lesz elvileg egy free reward, nem tudom, hogy milyen rewardok lesznek, de elvileg decemberben minden nap lesz free reward, amikor kijön a új szezon. Szóval, ja, hát köszönöm szépen, srácok, hogy itt voltatok, legközelebb pedig találkozunk.